Nem elkezdődött el, most már se, igen. Erdő, Erdő, de magas a teteje, árva madár, párját keresi benne. De nem úgy van. Erdő, de magas a teteje. Ja, nem, most meg a hang nem volt jó. Erdő, De magas a teteje, árva madár. Jaj, de Igen, régen lehullott a levele, jaj, de régen lehullott a levele, árva madár párját keresi benne, búza közé szállt, dalos pacsi írta, állj odafönn, a szemeit kisírta, búza virág, búza kara szárnyában, rágondolt a régi első párjára. Hogyan tovább? Így tovább. Ennyi. Ja.